2016. március 30-a van. Egy nagyon különleges bolygóállásokkal és égi jelekkel szentesített nap van a mai nap. Farkas Erzsébet vagyok, a Szeretett Kapcsolatok műhelyének vezetője. Ez a Szeretett Kapcsolatok műhelye Mesterfokon, mert pontosan azért, mert hogy ez egy újfajta olyan kapcsolat kialakítását indítjuk el, a szereteten alapuló szeretet nyelvét, a szeretet kapcsolatokat, amelyek a szociális társadalmi pszichoszomatikus tünetek feloldására irányul, amikor a test és a lélek között levő egyensúly tökéletesen megszakadt, és nem érti a mostani eseményeket, nem érti a test, hogy mit is akarna a lélek, mit akar, hogy akar fejlődni, mit szeretne, hogyan akar tovább lépni, mit szeretne, milyen útmutatások vannak, mert a mai típusú emberek nem fejlődtek annyit, amennyi az újfajta energiákban, amit Krion is meghatározott és elindított itt Magyarországon 2004-ben. Ezek a dolgok, ezek pontosan nincsenek még úgy átültetve az mai ember tudatába, hogy pontosan tudja, hogy miért történik, és mi lenne a feladata, mert nagyon sokan hallják a dolgokat, de ellenállnak, és nem tudnak tovább lépni, mert a szeretet és az életszeretetük egyszerűen meggátolja abban, hogy elhiggyék, hogy ők is szeretetre méltóak tovább tudnak lépni, és tudnak önmagukkal olyan szeretet viszonyban lenni, hogy a lélek és a test egy csodálatos megújulásban tud részt venni, és ezáltal sokkal, de sokkal nagyobb és hatalmasabb előrelépést tud megtenni. Ezt ezért mondom, mert én személy szerint 9-szer értem haza. Ez pontosan azt jelenti, hogy a szakrális és spirituális fejlődés minden útját bejárta. Először 8 éves koromban értem haza, az azt jelenti, hogy 8 évesen kezdett velem, vagyis igazság szerint 4 évesen kezdett velem Jézus foglalkozni. Úgy jelent meg, hogy nem tudtam, hogy kicsoda, mert ugye az 50-es, 60-as években nem nagyon beszéltek ezekről a dolgokról, és egy nagyon hatalmas, nagy élmény hatására indultam én el akkor, mert az én édesapám az szexárdon börtönparancsnok volt, és az azt jelentette, hogy ugye nincs spirituális fejlődés, ami én azt tudtam, hogy én másabb vagyok, mint a többiek, másképpen gondolkodok, másképpen látok, és ez nagyon sokszor zavart, mert hogy mi úgy nőttünk fel abban az időben, hogy géppisztolyos rendőrök vigyáztak ránk. Úgy jártam óvodába, iskolában, a közibe. Ezt azért mondom el, hogy egy kicsit szemléltessem, hogy az 56-os események egy gyerek életében milyen változásokat indítottak el. 4 éves koromban az azt jelenti, hogy 59-60-ban egy olyan hatalmas, döbbenetes változás indult el az életemben, akkor hallottam először 3x3-ról, és nem tudtam elkezdeni, mit jelent a 3x3. Annyit tudtam, hogy édesanyám meg édesapám halkan beszélgetnek, és annyit hallottam, hogy holnap jön a 3x3-as, és nem szabad a gyerek előtt semmit mondani, mert mindig a gyereket fakadja majd. Na, én nagyon kíváncsi lettem, hogy mit jelent ez, hogy jön holnap a 3x3-as. Nem tudtam elkezdeni, mit jelent, hogy embere, mi az, amivel ő másabb, és hogy félni kell tőle. És jött másnap délután egy rendőrbácsi, aki leültek és beszélgettek apám, és egyszerűen csak azt hallottam, hogy hangosan vitatkoznak. Na, én aztán mentem apámnak, édesapámnak a vitelmére, kilátottam az ajtót, és elkezdtem kiabálni a bácsival, hogy bácsi maga miért hazudik, miért nem azt mondja, ami itt van.
és miért költönfalazik. Na akkor az ember felugrott tiszta vörös fejjel, és elrohant. Én megkaptam egy akkora nagy pofont, hogy beástam az asztal alá, és összepisíltem magamat. Nem tudtam elképzelni, hogy az én igazságérzetemmel miért áll így össze, hogy amikor elmondom az igazságot, akkor miért kapom meg érte azt, ami az igazságért és édesapámért harcolok. És később értettem meg azt, hogy az életemmel játszottam, és nem csak az én életemmel, hanem az édesapám és a családom életével, mert ilyenkor nagyon könnyen tudott valaki recske kerülni, vagy pedig örökre a fekete autó elvitte, és utána soha többet nem kerültek el. Ezt tudtam nagyon jól, mert az óvodában jártunk, ez egy rendőrségi óvoda volt, és a gépbiztos rendőrök védtek bennünket, és akiért jöttek a fekete autó, az másnap már soha többet nem találkoztunk velük. Tehát nekem így indult el az életem, és én 8 éves koromra én egész más fordulatot vett az életem. Ezt hozzá kell tenni, hogy onnantól kezdve édesapám nem engedett olyan helyekre, ahol kinyithattam a számat, és elmondhattam azt, amit gondolok. Mert ugye a lélek és a test egy gyerekkorban, és az a tiszta igazat mondja. És elkerültem akkor Pesten, mert édesapámnak belügyminisztériumba kellett menni az egész családdal, és engem még elvittek a keresztanyámhoz, aki Pesten volt háztartásbeli, egy ügyvéd mellett, és ő elvitte a bazilikába. Én akkor hallottam először az embereket imádkozni, akkor láttam először templomot, akkor láttam először papot, akkor láttam először ennyi embert, és ahogy imádkoztak, nekem az egy hatalmas élmény volt, és arról beszéltek, pont húsvét volt, hogy a megfeszített Krisztus az feltámadt, és hogy meghalt, és hogy keresztre feszítették. És akkor, ahogy erről beszéltek, megjelent Jézus Krisztus egy csodálatos fény és tiszta alakjában, és Mária alakban nem tudtam, hogy ők kicsodák, mert aztán kérdeztem Gondot és Sikon, hogy most kicsodák, micsodák, és miért vannak itt, és azért akkor mondták el, hogy azért vannak, hogy az embereknek segítsenek, mert nagy az elnyomás, nagy a szeretetlenség, és meg kell őket változtatni, mert nagy bennük a félelem és az aggódás, és olyan félelemben és elnyomásban élnek, ami nem tesz jót se a léleknek, se a testnek, mert megbetegednek, és ezáltal nem tudják átvenni ezt a szeretet energiát, ami szükséges a szeretet nyelvének a beszédjéhez. Akkor kértem azt, hogy tanítson meg imádkozni. Én akkor tanultam meg írni, és azt mondta, hogy megtanít, de csak minden nap egy szót tud adni, mert nagyon hatalmas az energia, és be kell fogadjam. És akkor azt mondta, hogy mivel napközébe jársz, ott van egy üzenőfüzeted, és annak a hátuljában minden nap beírhatod a reggel, amit elmondok, szót, abból lesz majd az imád. De arra úgy vigyázzál, hogy soha ne kerüljön a tanárod, a rendőrtanárod kezébe, mert abból nagy botrány lesz, és nem biztos, hogy érve kikerülsz onnan. Hát én szolgálmasan írtam a mi atyánkot, itt tanultam meg, hogy minden nap küldött egy szót, ahol megjelent, és elmondta azt a szót, és én nagyon vigyáztam, és nagyon jó akartam lenni, hogy soha ennek a tanító rendőrtisztnek a kezébe ne kerüljön ez az én üzenőfüzetem, és amikor írt is bele, akkor soha ne átolját, soha meg ne lássa, és el ne olvassa az imát. Nekem így kezdődött az én életem, és 8 éves koromra Jézus megtanított nagyon sok mindent, és akkor értem először haza. Én akkor láttam először az atyát, én akkor láttam ezeket a dolgokat, és onnantól kezdve Mária tanított, utána Nagyboldogasszony, magyarok nagyasszonya, utána az atya, és utána följebb.
az atyám felül is vannak még nagyon sokak. És azért mondtam, hogy hazaértem, az azt jelenti, hogy a világ mindenség legnagyobb és legmagasztosabb nagy teremtőjéhez értem fel, aki irányít és vezet mindent. És annak a tanításával látni, és tudni azt, hogy mi van a hírekben, és mi az, ami jel, és mi az, amit alkalmazni kell, és mi az, amire oda kell figyelni, és mi az, amit nagyon fontos, és mi az, amit tudni kell, azt csak ezek alapján lehet tudni, mert a lélek az egy csodálatos varázsló, egy igazi mágus, aki elvarázsolja a szeretet nyelvével a szívén keresztül az embert, és amikor a szívén keresztül kimondja a szív szeretetét, igazságát, akkor indul meg egy olyan csodálatos érzés, ami a szeretetét és a tisztaságát tudja igazán meghatározni. Nagyon sok mindent tanultam, nagyon sok mindent megértem, és amikor először megjelent Jézus, akkor nem beszélt nekem arról Jézus Krisztus, hogy mi lesz a feladat, ami később mondta, hogy akár mit fogok csinálni, akkor is gyógyítónak kell lennem. Ha én fejem tetejére, akkor is az lesz, amit ő akar. De akkor egy könyvtáros voltam, aki elvégezte az iskoláit. Először a Szexárdon a földhivatalban dolgoztam, utána kerültem be a megyei könyvtárba, ott tudtam elvégezni aztán a könyvtárszakot, és ott tanultam még nagyon sok mindent. Itt is mindig Jézus Krisztus és a nagyboldogasszony és az atyának és a többi segítőknek a segítségével tudtam ezeket mind megtanulni. Utána Bajára kerültem a tanítóképző könyvtárába, ott tanultam meg a pedagógiának azokat a részeit, ami meghatározta, hogy is kell igazság szerint értelmezni a pedagógiát, és hogy lehet a gyerekeken keresztül egészen másképpen csinálni és látni a dolgokat. Utána a Melafélem ugye Katonisztot is helyezték több felé, utána kerültünk Nagyatádron ott ügyesen voltam, és utána kerültünk aztán Bátortalannyira és Salgótarjánon megyei könyvtárban dolgoztam sokáig, és a fiam megszületésével, ami 88-ban volt, ugye az a legnagyobb felemelkedésnek kellett lenni a magyarság, markokat én után a rendszerváltás. A magyarság nem is tudja, hogy ez a 88-as, az a 28-as, azt jelentette, hogy teljesen új életmódot és életváltást kell elindítani. Ennek a generációnak az lett volna a feladata, hogy akikre születtek, hogy megváltoztassák az időket, az idősebbeket és a generációk között egy kibékülés, egy megindulás indul el. Amikor kéz a kézben a különleges adottságú gyermekek elkezdik tanítani a szüleiket, nagyszüleiket, és egy csodálatos új út, amit Krion elkezdett tanítani, az indul meg. És ezt kellett volna tudatosan végigvinni, hogy az egyszerű emberek kerüljenek be olyan kormányba, ahol többen vannak, és nem a pártok határozzák meg, hanem egy koalíció van, ami a koalíció azt jelenti, hogy minden réteg képviseli magát, egy olyan réteg, ahol vannak munkások, vannak nem parasztok, hanem őstermelők, akkor mérnökök, orvosok, természetgyógyászok, vállalkozók és pénzügyi tanácsadók. Mert ez öleli fel a teljes egységet, azt, amit a világ mindenség akart volna határozni. De Magyarországon kellett volna lenni a második olyan kormánynak az első után, ahol megindul ez a koalíció. Ez pontosan azért kellett volna elindítani, hogy amikor Mexikóba elhoztuk azokat a kulcsokat, amik megindítják Magyarországon ezt a fejlődést, ami megindítja azt a rendszerváltást, a más
másképpen való gondolkodást, táplálkozást, másképpen való gyógyulást, másképpen való életet, ezt kellett volna megindítani, és most ezt tudni kell, hogy egy nagyon nagy, hatalmas égi előrelátás van, és egy olyan energia lezárás van, amikor mindenkinek át kellene tudni venni az új energiákat, de sajnos megértük azt, hogy nem tudtak bejutni, a régi energiába se jutottak haza, és az újban meg pláne nem tudnak hazajutni. Ezért egy olyan új stratégia dolgozott ki a világ mindenség, amikor oda kell figyelni mindenkinek a legkisebb jelre. Ugye a legkisebb jel most a tegnap az egyiptomi gépnek az eltérítése volt. Ezt tudni kell, hogy soha nincs semmi véletlenül. Tehát itt egy férfi, és ugye, ahogy megmondott a házasságuk, a feleségét akarta volna rendezni a dolgokat. Itt ez azt jelenti, hogy ennek az egyiptomi gépnek, mert azt tudni kell, ugye a magyarság is Egyipт népe volt. Tehát, hogyha onnan Nimrod elindult, akkor Nimrod akar üzenni azzal, hogy a magyarságnak a Ciprus az a régi görög ataiszi részek. Itt most azt kellett volna pontosan tudni, hogy mi van mögötte. Kinek mit akar üzenni, nem csak egy hír. Az a baj, a politikusok nem értik, mert nem lettek megtanítva. Tehát az ő mesterek, nagyon kevés mester van a politikusok mellett, mert nem azt csinálják, ami a feladatuk. Ők csak egy beállított alkalmazottak, akik a világ mindenség arra szeretne indítani, hogy meglássák végre, hogy mi a feladatuk. Hogy az emberek sorsa azok nem számokban és nem statisztikában mutatkozik meg. A statisztikai jelentések mögött emberek vannak, életek, és az élet szentsége sokkal több ennél. Nem az, hogy ide teszem, meg oda teszem. Az egy sokkal hatalmasabb, nagyobb, és azt úgy kellene venni, hogy egy rábízott testek, lelkek, akiknek az a feladata, hogy a legjobb jólétet, a legjobb szeretetet, boldogságot tudja megtanulni, a feladatával meg tudjon küzdeni, és hogy lássa, hogy hol van a hiba, hol akadt el, és hol kell segíteni. Nem véletlenül a vándorlások, nem véletlenül az, hogy a kerítéseket is átvágják. Ez tudatosan föntről van irányítva. Hiába akarnak, bárkit oda küldhetnek, akkor is át lesz vágva a kerítés. Mert megvan határozva, hogy kinek kell hova eljutnia. És ezzel hiába akar bárki bármit csinálni, a széllel szemben lehet, de nem érdemes. Itt vannak olyan hatalmas dolgok, amikor aki nem ért haza, azt nem érti, és nem látja át a dolgokat. Itt mindenkinek az lett volna a feladata, hogy a legjobbá váljon a Földön, megtanulja a szeretetet, a boldogságot, az örömöt, a békességet. És nincs harc, nincs beszűkülés, nincs beszűkült tudat, beszűkült szív, hanem egységes egészként él és teszi feladatát, hogy a Föld egy legnagyobb szeretett bolygóvá váljon újra. Ugye azt is kellene tudni, aki nem olvasta azt az könyvet, nem tudja, hogy Egyiptom népe ki volt. Pontosan a magyarság volt, aki kiénekelte a teremtéseket. Kiénekelte azokat, amikkel tovább tudott lépni. Itt olyan sok dolog van, amit a testek nem tanultak, meg a lelkek tisztában vannak, mert a mesterek azt tudni kell, hogy tehát amit lehozott, a tükröződik a világ, az a felső világnak a képe. Tehát az, aki kommandós, ugye annak van fülhallgatója. A mesternek ugyanilyen fülhallgatója van. Ugyanazt kapja, aki mellette áll mester, az ugyanúgy kapcsolatban van a föld irányítóval, és mondja, hogy
Ez el nem megy, most arra mész, és ezt csinálod, és azt mondod, és ezt adod a tudatában, ezt adod a szívébe, és ez megy. És ezért van az, hogy a Jóisten tud pontosan mindig mindent. Mert a mesterek sokkal nagyobb tudással bírnak a Földön, senki nem bír ilyen tudással, azt tudni kell. Azért mester valaki, mert az már egyszer emberi született, és az nagyon nagy tudással bír, mert utána már nem kell, hogy leszülessen, hanem tudja, hogy hogy kell irányítani, és mit kell tennie, és mit kell kijavítani a Földön. Milyen hibákat, amit az ember elkövetett az 5 évezred alatt. Tehát én Izraelben voltam, ott tanultam meg, hogy mi az, amikor egy beavatott imádkozik Izraelért. Mi az, hogy abba az utcába nem lehet bemenni, mert tiltott övezet minden más állampolgár számára, mert ha a beavatott nem imádkozik, és nem énekli ki azokat a dolgokat, Izrael nem fog tovább fejlődni. Ott miért, hogy tudják Magyarországon, akik a legnagyobb szeretett nyelvét kell, hogy beszéljék, abszolút nem tudnak ezekről a dolgokról, és nincs már beavatottság, azt tudni kell. Tehát ott mutatták meg nekem olyan helyeken, hogy 5 évezred alatt az emberiség 5-ször tette tönkre a Földet a technikai vívmányok miatt, mert csak abba hitt. Elfelejtette, hogy a szeretettel, a bölcsességével és a szíve akaratával sokkal többet tud megtenni, és sokkal többre képes. Ezeket a dolgokat megmutatták, hogy hányszor dőlt össze, hányszor volt földrengés, hányszor pusztult el a föld, és hányszor építették újra. Én nagyon sok mindent tanultam ott Izraelben, én pontosan azért mentem ki akkor, mert egy égi küldetésem volt, és sokkal többet tanultam, mint bárhol, mert ott az égén magyaráztak nekem, pontosan mindent megmutattak. Olyan helyekre mentünk föl, ami más ember számára nem nagyon adatik meg, mert én azt is tudtam, hogy az idegenvezető titkosszolgálatnak a része, és olyan helyekre kell, hogy elvigyen, mert beszélgettünk, és én bevitt akkor utána a izraeli tesztbe, ahol egy levelet kellett átadnom nekem akkor az izraeli országgyűlés vezetőjének, és utána a palesztin vezetőnek, hogy megkezdődhessenek a palesztin-izraeli tárgyalások, amit aztán Obama elnöknek kellett lebonyolítani. Tehát mindig vannak titkos tárgyalások, ahol mindig a magyarságnak kell, aki a szeretetet viszi előre, mindig azoknak kell. Gorbacsovnál ugyanígy voltak. Mindenhol, ahol titkos dolgok fognak meglenni, ott mindig a magyarok vannak. Mindig magyar lelkek és testek, akikben legjobban megbíznak, azok készítik elő, és ez nagyon titokban van, és csak utána tudunk ezekről beszélni, amikor már készen vannak. Tehát itt nem arról vannak szó, hogy mit, hogyan kell, és nagyobbra kell verni ezeket a dolgokat, de most elérkezett az, amikor magyarságnak nem az a feladat, hogy tüntessen, hanem megtanulja, hogy a pedagógusnak mi a feladata. Hogy kell az új energiákat átvenni, és neki hogyan kell tanítania. Hogy ez az alternatív tanítás az olyan legyen, hogy a gyerek, a lélek tudja pontosan, hogy hol tart, és a pedagógus tudja azt, hogy a lélek hol tart, a fel és a gyerek is hol tart, mert az a szerencsétlen gyermek, az 2 iskolába jár. A földiskolába és az égiskolába egyszerre. És a pedagógus fogalma nincs róla az, hogy ő hol tart, és hol akadt el. Mert nem fejlődött, és nem ért haza. Tehát ezért mondjuk a szeretett kapcsolatok műhelyének a társadalmi lecsapódásnak a pszichoszomatikus tünetei azok mindig lelkeredetőek, mert nem fejlődött a test olyan mértékben, hogy ahogy a lélek fejlődik. Tehát nagyon régóta vagyok ezen a pályán, és olyan dolgok vannak, amik meg kell, hogy tanulja az ember, hogy ember legyen, hogy szó szerint ember legyen, hogy tudjon megbocsájtani, tudjon tenni, és tudjon tovább lépni, hogy ő is a legjobb és a legnagyobb szeretettel tudja tenni feladatát, és legjobbá váljon, mert minden magyarnak legjobbá kell válni, hogy a többi népek, nemzeteknek tudjon segíteni. Mert az unió az a világ mindenség legnagyobb
egysége. És az uniót azért hozták létre, hogy a magyarság előtérre tudjon kerülni, és az ősi magyar területek vissza tudják kapni határok nélkül. Azért volt ez a határ sávoknak a feloszlása, amit sajnos utána megint a magyarság kezdett el az, hogy elkezdi a határokat visszaállítani, mert nem érti azt, hogy mit kell tennie, és hogyha a léleknek azt mondja, hogy te terrorista vagy, akkor biztos azt is fogja csinálni, mert ha egyszer neki azt mondják, akkor azt is fogja csinálni. És soha nem lettek volna, nem kellett volna visszahozni a 60-as évekbeli németországi vörös brigádokat. Mert a sorskerek az visszahozza ezeket a vörös brigádokat, akik a terroristákként akkor is robbantottak és csináltak dolgokat. Mert nem tudnak másképpen, mert az emberiségnek egy összefogásra, egy egységre van szüksége ahhoz, hogy az egyszerű ember végre azt tudja mondani, hogy egyszerű emberként szeretnék élni, szeretetben, boldogságban, békességben, hogy a gyermekeimnek tudjak adni lehetőséget, és oda tudjunk menni tanulni, dolgozni, ahova a feladatunk szól, ahol leszületésünk előtt meghatározták. Krion pontosan elmondta, még 96-ban, hogy megkezdődnek ezek a vándorlások, népvándorlás. Mindenki oda fog menni, ahol a küldetése szól. Ebben nem lehet megakadályozni, mert van egy szeretett törvénye. A szeretett törvénye előírja a léleknek, hogy ő oda menjen, ahova kell, ahova irányítja. A mester, aki pontosan fölgaton keresztül irányítja. Azt soha nem fogom elfelejteni, ahogy Orbán Viktor miniszterelnök mondta, amikor mentek a katonák és a rendőrök a Szegedhez, és készítette fel, és azt mondta, hogy a szívükkel oldják meg a feladatot. A szívvel való megoldás azt jelenti, hogy a lélek tudja, a lélek és a test egyben van. A szíven keresztül egyesül, és a szíven keresztül olyan fényt és szeretet energiát ad át, amivel a lélek nem töri be akkor a kaput, hanem ahogy elindul, és azt mondja, hogy kérem, nekem Stockholmba kell mennem, nekem Berlinbe kell, nekem Bécsbe kell mennem, nekem Amsterdamba, nekem Brüsszelbe kell mennem, oda megyek, mert nekem oda szól a küldetésem. Abban a pillanatban megoldja, és le van állítva azok, akik dzsihádistáknak vannak nevezve. Mert kiszűri a mester. Abban a pillanatban kiemeli, és jön az égi kommandó, és elintézi. Azt tudni kell, hogy a lecsapódás a rendőrségen egész más jelent. Nem az égi-földi tudással van megoldva semmi sem. Ezért mondtam, hogy azok a politikusok, akik nem fejlődtek, hanem csak a dolgokat látják, és a földi dolgokat, azok egész másképpen vannak, és érdekes, hogy minden kormánytag egy idő után megbetegszik. Mert nem tudta teljesíteni azt, amit elvállalt. Mert csak a földi dolgokat teszi előtérbe, és az égi és a föld alatti dolgok egyszerűen nincsenek a tudomására hozva, mert nem tud róla semmit sem. És ezt egy darabig elkerülhetjük. De a világ mindenség bajlódik, ugye, hogy amikor volt a rendszerváltás, és utána az NDK-sokat kiengedték. És megnyitották a határokat, az is egy égi, belső-felső beavatkozás volt. Mert el volt rendelve, hogy meg kell csinálni, és a belőle falnak le kell umolni. Ami egyszer fönt el van határozva, azt hiába akarja bármi, hiába ülnek oda a 4, tehát a téglap alakú asztalokhoz is, ami körzetben üres. Mert ez is a föld, pontosan földön ilyen asztaloknál ülnek föl, és az üles részen mennek föl a lelkek. És ott adnak számot, hogy aznap mit csináltak és hogy csinálták, mert a mesterek és a tanítók ülnek körbe, és ellenőrzik, és megmutatják neki a tévéképernyőn keresztül, hogy kellett volna megoldani az napi feladatot. Tehát itt abszolút nincsen egyensúlyban az, amit tudni kellene. A testek azért betegek, mert a lélek nem fogadja el. Nem fogadja el a gyógyszert, nem fogadja el a dolgokat, mert föntről van egy utasítása, hogy nem lehet tovább ezt így csinálni, és nem értem vannak a várólisták. Pontosan azért, mert hogy meg kell oldani, másképpen kell megoldani a betegségeket.
Most hiába akarnak bárki bármi belavatkozni, hiába akarták a rendszerváltásnak kórházak pontosan égi meghatározás volt az, hogy össze fognak omolni a kórházak. És akkor erre mi történik? Mindenki megkapta 300 forintos vizitdíjat, egyszerűen elkezdtek gondolkodni, hogy mi lesz akkor, hogyha most ő nem tud gyógyszerrel meggyógyulni. A szeretettel kell meggyógyulni, hogy a lélek szereti a testet, és a test, ahogy szereti a lelket. Mert ez a pszichoszomatikus dolgoknak a végső megoldás, amikor a lélek az öngyógyító képességgel elkezdi gyógyítani a testet. És akkor soha nem lesz beteg. Mert mindig valami ellenáll, elnyomás van, és abból adódik a betegség. Nagyon régóta gyógyítok és tanítok, de soha nem azt, amit a belső meggyőződésem ellen tettem volna. Mindig csak azt, ami a tiszta szívemből, tiszta szeretetemből, és azt, amit meggyőződésből tettem, és amit rám bíztak, hogy meg kell tennem, és el kell végeznem, mert mindenkire szükség van. Mindenki szerethető. Mindenki az élet szeretetét, az élet szentségét viseli, és abban mindenki ott van. És látni kell a másikban a tiszta lelket, a szelltestét. Mert minden legtöbben az a szelltestüket, akit úgy hívnak, hogy Szent Szellem, azt sajnos elhagyják, mert a temetéseknél eltemetik velük. És nincs arra ideje, hogy a lélek 4-5 napig ki tudja emelni a testből. Régen ezért voltak a siratások, hogy egy hétig siratták a halottat. Mert pontosan akkor volt ideje a léleknek, hogy kivegye azt a részt, és elvigye magával, és úgy tudjon fönt. Tehát amikor itt kilép, akkor segítők pontosan azt segítik, hogy ki tudja venni, és el tudja vinni magával azt, hogy fönt teljességben tudjon lenni, és úgy tudjon majd visszajönni. Legtöbben azért jönnek mindig vissza, mert ez hiányzik nekik. Vagy az asztaltestüket elhagyták, a Szent Szellemüket, ami nem szellem, hanem egy élő, valós rész. Aki a legjobban tud segíteni, és neki is fülhallgató van a fülét. Hát ebben az úton, ezen az úton van egy olyan sok segítő, és ebben most 2 segítő van itt. Azért mondom, hogy segítő, mert testek és lelkek, akik viszont egyesítve lettek, mert általában tudni, hogy 7 és 14 éves kor között válik szét a test és a lélek, mert megszűnik az egység. És a sok segítő, mester és tanító akkor lép ki. És akkor marad magára a test. És akkor kezdődnek a betegségek, és akkor kezdődnek a szemüvegek használata, a szemromlás, mert akkor már nem a mesterek és a tanítók segítik, nem 6 és 8 szem között van, hanem csak már 2 szem között van. Ezt szeretném, én az életem nagy részét most elmondtam dióhéjba, nem teljes, de szeretném, hogy olyanokat bemutatni, akik megjárták ezt a hasonló utat, ők nem értek még haza, de szereztek egy olyan szeretett tanítást, ami segít őket az útjukon, és másokat is segítenek ahhoz, hogy jobbá és szebbé tudjanak válni, és ne álljanak ellen az új szeretet energiáknak, hanem valóban tovább tudjanak lépni, úgy, ahogy Teréz anya meghatározta, hogy 80 évnél fiatal. Tehát 80 évnél fiatalabbnak kell lenni a testnek,
hogy át lehessen alakítani, és nincs tönkretéve, tehát nem beteg, és olyan szeretett energiákkal lehet föltölteni, ami biztosítja, hogy a szinkronicitás, tehát a sejtekben a fény és az energia tartósá teszi a testet, és vissza tudja fordítani a betegségek. De ehhez ugye akadni kell a testnek is, és nem áll ellen a új szeretett energiáknak, mert mindenki hallja, amit Nagyboldog asszony és a fölötte levő világmindenség nagy édesanyja, tehát a világmindenség nagy királynője mond, csak nem tulajdonítanak jelentőséget. És itt az a legnagyobb baj, mert saját életük, az élet szentségét teszik tönkre, és idő előtt mennek el, mert az emberi test igazság szerint a 120-tól 150 évig van programozva. És ugye aki elmegy 60-70 évesen, azt a felét se teszi meg, amennyit kellett volna. És ezért próbálnak mindig visszajönni a lelkek, hogy a másik testen meg tudja oldani. És ezért kell a testnek végre egyszer úgy igazán megváltozni és egészségesnek maradnia, mint hogy Amerikában elkezdik, hogy az agy fiatalítása megkezdődjön, és olyan képzéseket és könyveket írnak, ami elősegíti azt, hogy az agy funkciója tovább ilyen, csak hogy nem az agynak kell tovább működni, hanem a szívnek, mert a szívből lép ki a lélek, és akkor van a szívinfarktus. Tehát a segítők akkor lépnek ki, és jobb esetben kap új lelket, rosszabb esetben nem. Tehát ezek már olyan évi titkok, akik csak a beavatottak tudnak, de mint mondtam, a beavatottság nem kezdik újra, és nem adják át ezeket a dolgokat, mert az emberiségnek nagyon sokat kell, ezt is meg kell tanulni, ami eddig van, és az új dolgokra meg egyáltalán nincs felkészülve. Ezért szeretném most átadni a szót Botka Annának és Bányidi Áronnak, hogy ők mondják el az életüket, ahogy ők megélték, és ahogy látják, és megtapasztalták ezeket a tanításokat, és az utat, a szeretet útját, a boldogságát, örömét, ahogy varázsolt nekik a lelkük. Egész fiatal korom óta éreztem, hogy az életnek többnek kell lenni annak, mint hogy megéljük úgy, ahogyan megéljük, vagy leéljük, illetve jövünk és megyünk. De ezzel a tudattal én nagyon egyedül voltam, és nagyon egyedüli érzés is kerített akkoriban hatalmába, mert visszajelzést, ez csak egy belső érzés volt, de visszajelzést soha nem kaptam rá. Későbbiek folyamán, ahogy idősödtem, egy időre félre is tettem én ezt, mert beletörődtem abba, hogy úgy működik az élet, ahogy működik, és ezt kell nekem is élni. De későbbiek folyamán kezembe kerültek olyan spirituális könyvek, amik a látóteremet nyitották, és ezek a Krión sorozat, amely már elhangzott, meg az Anasztázia sorozat is, amely elhangzott, meg más hasonló könyvek, és amiből tulajdonképpen rájöttem, hogy nekem 2 dolog, amit megtanultam ezekből a könyvekből, hogy nem vagyunk egyedül, és hogy van Isten. Mert én nekem addig nem létezett Isten, és nagyon nem is volt hitem, nagyon kevés önbecsülésem volt, és utána már későbbiek folyamán tudatosan kerestem tovább, egy időre ugyan megálltam, de kerestem tovább, ez egy időt az elvett, mert nem mindjárt találtam ide, mert nagyon sok mindent megnéztem, úgymond kerestem az utamat, nagyon sok mindent megnéztem, de félretettem, mert a belső érzésem akkor is azt mondta, hogy nem találtam az igazinak. Közben már idősebb korba értem, 40-es éveimben, és ekkora már... Nem vagy idős, a 150-hez képest.
igen, fiatal vagyok még. Tehát az éveik, ahogy teltek, betegségeim alakultak nekem is ki, és ezeken a betegségeken látásromlás azon ugyan segítenek, úgy, ahogy ugyan szemüveggel, de magas vérnyomás szívprobléma, és tehát orvosi köröket megfutottam, és nem tudtam abba beletörődni, hogy nekem ezzel együtt kell élni, és a életem végig és gyógyszert kell szednem. Tehát több szempontból is keresgéltem, és még megtaláltam az interneten a Gyógyító Alapítványnak a honlapját, és aztán felgyorsultak az események, mert akkor volt egy beavatáspont 2011-ben a Kecskeméten, és ahol én egyesítve lettem a lelkemmel. És ez volt az első megtapasztalásom, ami nekem nagyon csodálatos volt, most még visszagondolva, és olyan boldogságérzetet adott, hogy ezt nem tudom leírni, egy belső melegséget, boldogságérzetet, és tulajdonképpen úgy éreztem, hogy repülve megyek haza. És itt kezdődött a tanulásom is, utána jöttem tanulni, és a gyógyulásom is, mert itt kaptam meg azt a gyógyítási módokat, kristálygyógyítás, és a szeretet energiával való történő gyógyítás, hogy nagyon hamar ezek a betegségeim elmaradtak, látásom megjavult, és jól érzem magam, és ez egy csodálatos érzés. Hogy mennyire fontos az, hogy egységbe legyünk a lelkünkkel, meg kell tanulni vele kommunikálni. Mert a lelkünk tulajdonképpen, ő szeretné mindig mondani, de mivel abban az elhangzott gyerekkorban megtörténik a szakadás, utána már nem halljuk, nem tudunk vele kommunikálni, pedig ő a szívünkön keresztül átadja mindig az információt. Ezért kell egyesülni, és újra kell egyesülni, ugye már az idősebb korban, mert nincs meg ez az egység, és utána már együttműködünk, ő segít a gyógyulásunkban is segít, és segít a hétköznapi problémákban. Ő tulajdonképpen szeretettel adja át, tanít a szeretettel való viszonyulásra a környezetünkhöz. És ha ezt megtapasztaljuk, ez annyira felemelő érzés, és ezáltal a kapcsolataink is javulnak. Én azt tapasztaltam meg, hogy a családommal is sokkal jobban működnek a családi kapcsolataim, a körülöttem lévőkkel való kapcsolat. Édesanyám még már nem élt, de akkor még élt, és elég döcögösnek mondható volt vele a kapcsolat, de azáltal, hogy megkaptam a lelkitől a segítséget, és tudtam, hogy kommunikáljak vele, hogy forduljak feléje, így nagyon sokat javult vele is a kapcsolatom. De ugyanezt mondhatom el a férjemmel való kapcsolatomról is. Tehát nagyon azt el kell mondani, hogy bármi szerettél volna, és lebeszéltelek róla. Így van. Válni szerettem volna, nem is egyszer futottam neki, és mivel olyan hitet öntöttél belém, hogy higgyem el, hogy meg lehet változtatni a legrosszabbat is. Tehát minden gödörből fel lehet állni. És ezt a kapcsolatot onnan hoztuk vissza közösen. Köszönöm szépen. És hát tényleg, ami soha nem volt, hogy naponta elmondjuk a férjemmel, megöleljük egymást, reggel is, este is, és elmondjuk egymásnak, hogy szeretjük egymást, és ez nagyon felemelő érzés. És mivel én ezt átéltem, ezért hiszem és tudom, hogy tényleg, ami nagyon reménytelen dolog, de ez akár a gyógyulásban, akár egy kapcsolatban,
mindent talpra lehet állítani, újra fel lehet hozni, csak nagyon nagy szeretettel. És itt ezt tanuljuk, ezt a szeretetet, hogy hogyan adjuk tovább. Először az önmagunk szeretetét, mert azt is meg kell tanulni. Ha mi egészségesek vagyunk, szeretjük önmagunkat, és boldogságban vagyunk, azt át tudjuk adni, és a környezetünk is változni fog, meg fogja tapasztalni ezt a boldogságot és a szeretetet. Hatással vagyunk a környezetünkre, és ezt el kell vinni, hogy ha egy ilyen jó példával járunk elő, akkor az változtatja a környezetünket is. És a szeretet, amely a legszebb a világon, az mindent és mindenkit felemel. Igen, hát így van. Tehát ez a szeretet, ez egy hatalmas erős érzés, és megfigyeltem az embereken, hogy küzdenek ellene, tehát, hogy a szívbe behatol, és kezdje tisztítani a tudatot, akkor megijednek, hogy Úristen, mi van velem, mert hogy fáj a fejem, és akkor biztos attól a másiktól fáj a fejem, mert hogy biztos az rossz, mert az ki tudja, hogy milyen energiát adott, és jaj, akkor én most aztán nagyon rossz vagyok, mert az biztos, hogy ez az illetőtől van, és elfelejti, hogy a Jóisten tud segíteni a világ mindenség nagy királynője. A szeretetével tisztítja ki azt, amit ott felhalmozott butaságokat, szeretetlenséget, önzést, gőgöt, azt ő kitisztítja, és azt mondja, hogy ennyi gyermekem, miért szűkültél be? Nem akarsz látni és hallani, hiszen én csak szeretni akarlak. És hogyha ezt hallanák és látnák az emberek, hogy nem az a legfontosabb, hogy féljünk, mert hogyha fáj a fejünk, akkor ez egy lélek csak egy lehetőséget ad, hogy a betegségen keresztül megtanulja, hogy változnia kell. De amikor a szeretetet tapasztal, és a szeretet elkezdi tisztítani a szívét és a tudatát, elkezdi a gondolatait, akkor azt el kell fogadni, mert a világ mindenség nagy teremtőjének nem nagyon lehet ellenállni. Ellen akar, megfigyeltem azt a férjemmel kapcsolatosan, aki ugye elváltunk mi sajnos, és hiába próbáltam, ő akárhányszor volt ez az eset, ő mindig azt tulajdonította, mert azt hallotta, hogy én szorosan nézek, mert én ezt tudom csinálni, meg azt tudom csinálni, és eszébe se jutott, hogy a Jóisten dolgozik rajta, és ő akarja megváltoztatni, holott az esküvőnk előtt megjelent neki a Jóisten, és azt mondta, hogy úgy vigyázol rám, mint a szemem fényére, mert nagyon nagy feladataim vannak. És ebből tisztában volt, és mégis, amikor hazakerültünk Bátornyterényére, az ő családja másképpen állt a dolgokhoz. És őt is meg lehetett fordítani, mert leszokott az italról, és 20 évi italozás után leszokott, és utána, amikor elmentem feladatomat csinálni, tehát egyesítéseket csinálni, és elküldött a Jóisten sok helyre a világban, hogy összegyűjtsem a magyar erőket, és haza tudjuk hozni Magyarországra, és megkezdjük a rendszerváltásnak az igazi folyamatát, ami 2006-tól volt aztán folyamatosan, mert akkor 2006-tól 2010-ig, 12-ig kellett volna tanulni azokat a dolgokat, amit Leon meghatározott. Akkor egész másképpen tudtam volna, csak pont amikor az ő próbatétele volt, akkor nem állt ki mellettem. Mert hát könnyebb volt könnyebb utat választani, mint a nehezebbet, mint hogy te is a nehezebbet választottad, hogy kiálltál a férjed mellett. Tehát itt mindig a nehezebbet kell választani, mert az a könnyebb egy idő után, aki a könnyebbét választ, egy idő után olyan nehéz lesz, mert letér az útjáról, és nem tudják segíteni a mesterei, és hiába van fülhallgató a mesternek. Azt mondja a mester, köszönöm szépen, ennyi volt, és hátrább lép, és az élet könnyebbik utat válaszol egy idő után, zsákutcába fog érni, és nem lesz segítsége. Saját magának egyedül kell megoldani, hogy ugyanoda visszakerüljön. És az a legnehezebb. És ebben szoktak általában az emberek belefásulni, és elveszíteni a hitüket, reményüket. Mert a másik embernek a segítsége szükséges, vagy aki imádkozik érte, vagy aki
segíti, hogy visszataláljon az útjára, vagy pedig egyesíti a lelkével, és akkor tudnak a mesterek is visszaállni és segíteni. Most szeretném átadni a szót Bánhidi Áronnak, hogy ő is elmondja az ő megtapasztalásait. Köszönöm szépen. Köszönöm. Talán még annyit szeretnék hozzáfűzni, amit Anna is mondott, hogy közben jutott eszembe, hogy mondtad, nekem is ilyen felismerésképpen, hogy amikor igazából boldogságban vagy, meg tényleg az utadon vagy, amikor tényleg szeretetben vagy, akkor annyival könnyebb észlelni a közös pontokat, és szerintem vagy tudatosan, vagy tudat ez is segített neked, hogy a férjeddel is rengeteg közös pontotok volt, csak hogyha az ember belemegy az ilyen csapdákba, akkor az nem olyan feltűnő, tehát az, aki elsiklanak, és nem arra figyel az ember. Pedig talán több volt, mint igazából negatívum. Nyilván ezt te tudnád megmondani, de nyilván másképp látja az ember, hogyha egy másabb szemszögből nézi a dolgokat. Hát ami az én utamat jellemezte, mielőtt találkoztam vele, az, hogy leginkább, hogy nem voltam rajta nagyon régóta, és hát ez betegségekben mutatkozott meg leginkább, tehát főleg most így az allergiát, még az aszmát emelném ki. És hát ez egy hosszú tanítás volt nekem. Egyrészt az, hogy rájöjjek arra, hogy felesleges a betegség, tehát nincs rá szükség igazából. És a másik dolog, amit felismertem, az pedig az, hogy az emberek megszokták, hogy normálisnak gondolják nagyon sokan a betegséget, hogy egy kicsit itt fáj, ott fáj, vagy megfáztam, ezt valahogy az élet velejárójának tekintik most már sajnos, pedig egyáltalán nem így van. Sőt, ez pont, hogy az egészségnek az ellentét, amikor nem egész az ember, nem nincs egységben a lelkével. Tehát az egyik része a dolognak, ami hozzád irányított, igazából ez az egészségügyi része. A másik pedig az, hogy amikor egy akkori tanítványoddal beszéltem, ő hívta fel a figyelmet erre, hogy van ugye ez az egyesítés, aminek következtében a segítőivel tud már kommunikálni az ember, tehát tehát a lelkével és a többi segítőivel, és ez nekem akkor annyira, tehát azzal a természetességgel, hogy ezt leírta, nekem ez annyira így szíven ütött, hogy ez így lehet, hogy igazából nekem ilyen hihetetlen is volt először, hogy ez így ilyen egyszerű lenne, úgymond, és hát a kíváncsiság is vezérelt igazából. Tehát, hogy utána akartam járni, hogy ez tényleg így működik-e. És hát el kell, hogy mondjam, hogy tényleg működik, viszont ez nem játék egyáltalán. Ezek nagyon komoly dolgok, és ezek nem egy olyan egyesítés, amit megkap utána az ember, és akkor majd lesz valahogy, hanem ezt nagyon komolyan meg kell becsülni, mert ez az embernek az élete lehetősége. Tehát nekem, amikor eljöttem gyógyításra, nekem az tényleg egy beteljesült álom volt, mert én ezt nem gondoltam, hogy ez valóban így lehetséges. És tényleg, amit ott átéltem, azt most így nem lehet így elmondani, azt érezni kell. Tényleg olyan, mintha tegnap lett volna, mert annyira tisztán él bennem az emlék, hogy beszélni is alig tudtam, tehát a lelkemnek a nevét nem tudtam szinte kimondani, annyira az energia miatt annyira remegtem. És most igazából az amiatt is, hogy ahogy mondtad ezt a rengeteg tanítást, tehát erre szeretnék egy kicsit így reflektálni. Tehát visszatérni a remegésedre. A remegésed azt jelenti, hogy minden sejtszinten átveszi a lélek az irányítást és emeli a rezgést. És sajnos sok ember megijedő elkezd remegni, és azt hiszi, hogy akkor most ő neki baj van, és gyorsan rohan orvoshoz, és akkor beinjekcióztassák, ugye, és akkor abban a pillanatban a léleknek az egy olyan ellenanyagot ad, amit újra ki kell dolgoznia, és újra el kell neki indulnia, és újra el kell a testtel kezdeni a tanításokat. Tehát itt egy olyan folyamat van, amikor a magas rezgés összeér, akkor kezdenek kitisztulni a csakrák, a sejtek, és akkor elindul minden sejtről sejtre, és csakráról csakrára a szeretet. És azt kezdi kiegyenesíteni, és kiegyenlíteni a csakráknak a működését, és a sejtek működését. És a szeretet összhangba hozza, én azt szoktam mondani, hogy varázsolja a lélek. Igen. És azt el kell mondani, hogy ez az orvosok, hát most nem tudom már összeszámolni, hány év alatt nem tudtak helyrehozni, azt energiával megoldottad meg, hát az égiek segítségével. Hát mondhatni, hogy egy alkalom után, nyilván utána nem tudom hány hónap kellett, mire azt éreztem, hogy teljesen tünetmentes vagyok, de utána már igazából én nem éreztem semmit, tehát ebből az allergiából. És
talán ami még fontos ehhez elmondani, hogy ahogy Anna is beszélt egyébként az egyesítés folyamatáról, olyan erősen helyreáll a hite igazából önmagában az embernek, hogy elkezdi hallani a saját belső hangját, tényleg úgy hallani, hogy nem csak egyfajta intuícióként, hanem ezt le is lehet írni, tehát külön szavakat és olyan szavakat sokszor, amit amúgy nem szoktunk használni. Tehát innen is tudom, hogy ez nem a saját emberi gondolatom, hanem ez egy magasabb szintű tudás, egy magasabb szintű segítség, amit próbálnak a legnagyobb szeretettel odaadni, és ezért is fontos az, illetve hát saját magam felé, és ez egy nagyon nagy köszönettel tartozom, hogy megfelelő időben én meg hát úgy általában az életben nyitott tudtam lenni. Tehát egy nyitottság kell az élet felé, hogy azt tudja az ember mondani, hogy nem csak az lehet igaz, amit én annak gondolok, vagy amiről én nekem tudomásom van. Attól, hogy nem értem, attól még lehet igaz. És amikor először találkoztunk, még igen, tehát a gyógyítás előtt még voltam egy előadásodon, ott pontosan ezt éreztem, és ez tudatosult bennem, hogy éreztem belül, hogy ez igaz, amit mondasz, és a felét se értettem. Tehát most is, amiket mondtál, nagyon sűrű volt, úgymond, de annyira érezhető rajta, hogy igaz, hogy ez ebben van valami, van mögötte energia. Én ugyanezt éreztem akkor, és hát az egyesítés után pedig az, hogy meg tudtam bizonyosodni ezekről, hogy amit akkor nem értettem, az igazából értelmet nyert azáltal, hogy lekérdeztem, és belül hallottam, elmagyaráztak, mindent kibontottak. Tehát igazából ezek olyan kulcsok, amit csak a szívben lehet kibontani. Ez a saját... Kérem szabad, hogy aranytálcány. Igen. És aztán utána te kezdesz ezzel valamit, és hogy hogyan tudod beforgatni a saját életedbe, az már rajtad múlik. És ezt érzékeltem akkor is, amikor utána elkezdett ez a tanulás, ez egy folyamat, és ezt mindenkinek járunk hozzá tanulni, és ezt az energiát mi megkapjuk, amelyet felelősséggel tartozunk, és utána otthon, amikor reggelente vagy este, amikor elkezdtünk tanítást írni, a lelkünk ezeket lediktálja, tehát kifejti ezeket. És akkor áll össze a kép, tehát akkor a lemaradás, úgy komplett az egész, most mondhatnám, hogy az egész bolygón, tehát a magyarság tekintetében is, olyan nagy elmaradások vannak, hogy amit te megtanultál egy egész életen keresztül, ugye én 6 éve tanulok, tehát hogy most kezdem el érezni, most kezdem el látni, hogy tényleg mennyi minden van itt, amit még be kell pótolni. És ezt nem lehet egyik napról a másikra, ezért is nem szabad ítélkezni, tehát nem tudjuk megítélni, hogy mennyit tudunk és mennyit nem, egyszerűen csak el kell fogadni azt, amit kapunk. És sajnos azt látom a felsőoktatásban is, hogy tanulok, hogy nincsen igazából értéke úgy a tudásnak, mint ahogy kellene, mert a könyveket se tudják megfelelően kezelni. Tehát, hogyha nincs egységben valaki a lelkével, akkor nem látja azt, hogy abban az adott könyvben mi van valójában. És sokszor megint ítélkeznek az emberek, és lebecsülik, hogyha mondjuk például egy mesekönyvet kapnak valahonnan ajándékba, az nem biztos, hogy az azért van, hogy most elajándékozza egy kisgyereknek, vagy bármi, hanem lehet, hogy véletlenül pont azért kaptam, mert neki van rá szüksége. De hogyha nincs egybe a lelkével, akkor nem tudja kinyitni benne azokat a dolgokat, amiből ő neki felismerései származnának. És lehet igazából bármilyen ennyi egyetemet elvégezni, ezt akárhány könyvet elolvas az ember, ha nem a lelkével, nem szívből olvassa, akkor nem fognak azok a felismerések eljutni hozzá, amivel ő tovább tud lépni. Tehát ezt látom én a környezetemben is, hogy próbálnak, nagyon sokan belefáradtak a tanulásba, mert nem éreznek benne energiát, mert nem tudják szívből csinálni, mert nem látják meg, hogy mi van mögötte, és ez hiányzik neki. Valaki pedig pont a másik irányba fordul, és elkezd úgymond tényleg minél több könyvet elolvasni, tehát hogy a rabjává válik az egésznek, és próbálja földi tudást felhalmozni, pedig valójában csak pótolni próbálja azt, amit nem kapott meg a szívén keresztül. És hogyha valaki megtanul így tanulni, akkor érzi azt utána, hogy elvégzett egy egyetemet, hogy a munkájában tényleg ki tud teljesedni, és a föld és az égi tudást össze tudja kapcsolni. És akkor tényleg azt érzi, hogy hivatást tud végezni, nem pedig csak egy munkát, amiért pénzt kap. Tehát ezt kell megtanulni, hogy a mesterképzés az valóban mestert jelent. Tehát csak az égi tudással lesz a földön mester. És nem szakbarbár lesz, hanem mester. Igen. És ez is egyébként volt, talán valamilyen tanítás közben jött nekem ilyen felismerésként, hogy most
mostani tudósoknál, és hogy akiknek ugye szemüvegesek és hullik a hajuk, tehát annyira hajszolják a tudást, hogy megpróbálják, nem azt kapják igazából, ami az ő szintjüknek megfelelő, hanem próbálják ugye kikényszeríteni. És pont olvastam most a napokban egy cikket, hogy merre tart a csillagászat, és hogy olyan adatokkal dolgoznak, hogy gyakorlatilag már nem arról szól, hogy ők az eget kémlelik, hanem adatokat dolgoznak fel. És ekközben is jött egy ilyen felismerés, meg hallottam, hogy mondják, hogy annyival könnyebb lenne, hogyha lelkükkel együtt oldanák meg, hogy a milliónyi csillagból igazából, amelyikre szükségük van, rögtön rámutatnának, és nem kellene számítógépekkel ugye évekig adatokat elemezni, és nem abba húzanak ki a hajuk, meg arra fordítanának fölösleges energiákat, hanem úgy tudnának fejlődni, hogy mindig arra van, amire szüksége van az embernek, azt úgy oda rakják elé. És akkor sorba jönnének a dolgok, egymásra épülnének. Ez Einsteinnek ugyanígy működött, tehát ő azért határozta meg ezeket a dolgokat, ami most ugye 100 év után ébredtek rá, hogy azt, amit ő meghatározott, az ugyanúgy működik, mert ő a lelkével együtt. Tehát ő nem véletlen az, hogy ő 4 éves koráig nem beszélt. Tehát azok a gyerekek, akik kicsit fejlettebbek, ott a lélek meghatározza neki a dolgokat, és ugye akik egy szokványos iskolában azt mondják rá, hogy ugye minősíti, nem akarom mondani milyen jelzőkkel, azok a legnagyobb zsenik. Csak a pedagógus nem ért hozzá, mert ő megszokott dolgokat akarja erőltetni, hogy most ez így van, ez úgy van, és pontosan azok a gyerekek, akinek küldetésük van, azok nem tudnak érvényesülni csak egy olyan alternatív oktatásban, ami lásd ugye pontosan a Asztáziánál van, hogy még Magyarországon van már egy-két olyan iskola, ahol a küldetésével, a tehetségével foglalkozni. A tehetséget mostanában csak a tudásra próbálják érteni, holott itt a lélekre kellene, a szívére, az, amit hozott magával, a lélek hozza magával azt a tudást, és azt a tudást ki kellene bontani, de ahhoz olyan pedagógus kellene, aki ki tudja vele bontani, és napról napra halad be. És meglátja azt, hogy ha az a gyerek azt akarja, hogy haladjon vele, akkor lehet, hogy a belső lelkén keresztül kell kommunikálni az a gyereknek a lelkével ahhoz, hogy ő tudja és értse azt, hogy a gyerek mit szeretne és mit akar. És nem biztos, hogy a tantervhez kell igazodni, hanem azt, hogy azt kapja meg, amire a gyereknek akkor az ég és a földi iskolában egy helyre kell tenni azt a tudásszintet. Hát és ez sajnos ezért égnek is sokan, hogy ez nem ismerik föl. Nem beszélve arról, hogy ugye óvodába el kellene már kezdeni ezt a részét. Hát igazság szerint nem az óvodában, hanem a terhességfogantatástól kellene az anyának olyan fejlettnek lenni, hogy tudjon a lélekkel, a megfogadmottnak a lelkével beszélni, mert a lélek ugye már akkor ott van és kívül van. Csak a születés után abban a pillanatban kezd beletöltekezni a lélek, és amikor elkezdi, már akkor kezd igazán tudatossá válni. Tehát itt az anyának a felelőssége az, hogy a fogantatás pillanatától kezdve, amikor tudja már, hogy ő áldott állapotban van, akkor egy olyan lélekkel van, akivel kommunikálnia kell, és tudja azt, hogy miért jött, mi a feladata, és mit kell neki elvégezni, neki mit kell megtanítania. Tehát igazából egyesítés után folytatjuk gyakorlatilag azt a tanulást, ami megszakad gyerekkorban, kinél milyen stádiumban. Nekem még ami nagy felismerés volt, vagy nagy tanulság igazából ebből az egészből az, hogy meg kellett tanulni úgy legyőzni magamat, hogy nem harcolni magammal, nem harccal legyőzni magam, hanem pontosan szeretettel legyőzni magamat, hogy ne bántsam magamat, hanem az elfogadással legyőzni azokat a régi félelmeket, ami igazából amire már rég nincsen szükség. Valójában nem is léteztek, csak ezek ilyen külső ragadványok talán, hogy kinélni akár előző életből, vagy bárhonnan. Meg tudja bocsájtani magadnak. Igen. Hogy te is ugyan szeretetre méltó vagy, és ugyanúgy szeretetre van szükséged, ahogy a lelkednek is. Igen. Meg az általánosságban szerintem a legtöbb embernél így van egyébként. Tehát. Igen, nem szeretik önmagukat, és nem hiszik el, hogy ők is szerethetőek. És elzárják magukat. Hát ennyit szerettünk volna most bemutatni első alkalommal, és utána szeretnénk minél többet azt, amit
amit lehet átadni, mert ugye a többit úgyis csak így személyesen tudom megtanítani ahhoz, hogy az életben vissza tudjon lépni, és az élet szentségét, a csodálatos szeretett élet élni boldoggá, és szeretetben is örömben tudja tenni. És akkor nem panaszkodik, hanem minden nap úgy éli meg, ahogy fölébred, hogy köszöni az életet, és boldog, és belül érzi azt a csodálatos szeretetet, ahogy a lélek boldog, és átölel, és azt mondja, hogy szeretlek. És akkor én is azt tudom mondani, hogy szeretlek, mert én így kelek. És akkor érzem azt, amikor azt mondja, hogy szeretlek, és átölel, és azt érzem, hogy egy vagyok vele, és egy vagyok a nagy szeretetmesteremmel, és a legnagyobb szeretetmesteremmel, aki irányít és segít. És azt mondja, hogy menj tovább és csináljad, mert van értelme. És ezt a napot is úgy állították össze, és úgy állítottuk össze, hogy a legnagyobb bolygóállások, a legnagyobb szeretet legyen, mert ennek ki kell menni és el kell indulni. Mert megmondta a március elején, szó szerint, ugye én mindig leírom az üzeneteit, hogy meg fog lenni ebben a hónapban az, amikor megindítja, és olyan fog mutatni, és olyan fog adni, ami még nem volt a világban, hogy igenis tud irányítani, és tenni, és menni. És hogy meg lehet mindent állítani, meg lehet a robbantásokat, meg lehet mindent állítani. Csak ahogy nagyon hinni kell, és szeretni kell, és össze kell fogni. És a gyermekeknek az a feladatuk, hogy tanuljanak, és segítsék egymást, és nem az, hogy fegyvert fogjanak, hanem hogy a szeretetben legyenek, és egy szerető családban éljenek. És a szeretett család azt tudja segíteni és továbbvinni. Mert amikor elhagyja a gyermeket a lélek, ugye akkor egy idő után szemüvegessé válik. És az már nem úgy segíti a szüleit, hanem csapkod és minden más csinál, mert nincs vele szerződése, nincs még az a feladat, amit ő az eredeti lélek elvállalt. De hogyha egyesítve van, akkor visszakapja a feladatának egy részét, és meg tudja csinálni ahhoz, hogy az a lélek boldog tudjon lenni. És azt a szeretet kabátot, ami a test, azt magát tudja ölteni. És hogy jó érezze magát benne, és hogy csinos, boldog, öröm és teljességét éli meg. És akkor úgy érzi magát, mint egy divat bemutatón, hogy ő megy, és mindenki őt csodálja, mert ő valóban lépked a szeretet útján. És akkor már nem kell neki diétázni ahhoz, hogy jó alakja legyen, mert a lélek, a boldog, akkor az anyagcserét is biztosítja. És onnantól kezdve úgy tud étkezni, hogy a léleknek megfelelő. És ahhoz nem kell fényevőnybe válni, hanem nagyon sok zöldséget, gyümölcsöt kell enni. Nagyon sok halat kell enni, hogy az ember igazán emberré tudjon válni, és igazán a lelkével teljességet alkotni. És egy legyen, hogy valóban a megfelelő kabát legyen. És valóban a megfelelő divatot tudja mutatni. Amikor végigmegy az arénán, az az élet tudja. És úgy tud beírni oda, hogy valóban a legszebb és a legjobb kabát volt mindenkinek. És az a kabát el tud vele menni haza. Mert tudja, hogy szétválaszthatatlan onnantól. Mert egy és ugyanaz. Hiszen a szivárványmesterek viszik magukkal a testüket, ahogy a pálosok is vitték. És nem hagynak maguk után semmit. Csak a szeretetet, az örömet és a példát.